Megy a film. Megy? Oké. Első kör volt a kapcsolási rajzunk, azt lehet látni. Oké. Kapcsolási rajzhoz elkészült az áramkör, 3 lába van neki, a táp, a föld, meg a jelvezeték, amit itt lehet is látni. Multiméterrel nézzük, hogy mennyi a kimeneti jelünk, és rá van kötve egy 5 voltos távfeszültség. Oké, van nekünk egy virágföldünk, itt a szenzorunk. Összezárjuk a két lábát, akkor feszültséget tudunk rajta mérni, 4,5 század voltot. Oké, elvébe beledobjuk virágföldbe, akkor valamennyi vagy valamit mutatni kell, hogy mennyire száraz a földje a növénynek. Ezt szépen beleszúrjuk, nem szúr össze. Oké, nem az igazi, még pillanat. Oké. Azt mondja, hogy arrébb dugjuk. Régebbi tesztek alapján tudjuk, hogy 1 voltos feszültségnek kell nagyjából lenni rajta. Nagyon jó. 1,5 volt. És következő pillanatban meglocsoljuk a virágföldet egy kis vízzel, és azt kell látnunk, hogy a feszültség szintén változik. Oké. Próbáljuk nem a szenzort locsolni közvetlen, bár az is látványos eredménnyel bír. És látható, hogy 3,6 voltra föllocsoltuk a földet. Még egy kicsit locsolunk rajta.